oda, Szabi, gyere már! És akkor bejön, hogy mi van, és akkor azt mondom, hogy 301 megtekintettség. Na akkor és akkor a bólogatást. Jó, vegyük le a szemüket? Ne. Nehéz lesz. Vajjál. De nem, menjetek közelebb egymáshoz és csapó! Tomi, menj már ki a fénybe. Ennyire nem kell tőle színészkedni. Én nem bírok utani. Mami. De nem rögtön kell. Ne, jó. Várjál! Jó, majd. Jó, nem volt egyszerre. Na, Ez jó volt már, ez szerintem k***a jó már. És akkor most le a fősőt. Én nem lettem szívesen. Jó. Jó, Nem kapsz fizetést. Kussolj már, hülye! Nem hiszem el, mester, így nem megy. Spielberg, csinálj már valamit! Ha te is rögsz, akkor én hogy csinálj? Nézz erre rá! Ennél kifelé! Na. Melyik rakta rá? Kamera elé születtek, vágod? Csak így fölfele ütek. Jó, ez tökéletes, itt, most, jó, mehet! Nézd engem. És akkor most csináljuk sokáig, és amikor elkaptuk a fogat, akkor... Úgy van. Ennél jobban nem egyszer nem is lehetne. Na, Jó, mutasd nem meg. lehet. Zene lesz ott. Nem lesz meg. Nem. Mi se lesz. Tudjátok, hogy 4-kor jön a következő csapat, és lesz Casting. Castingolunk most. De nem. Te nem rögnéd el magad, amikor egy kamerában nézel szembe, előtted egy ilyen gyerek, mögötted meg egy szaros kötlék? De az most nem azt volt, hogy föntről indulunk lefele? Te meg elkezdted így. Tényleg? Jaj, meg így Jó, állok. akkor föntről lefelé. Csapó. Szabi, a... Pont komoly fejet vágtam! Még kell, hogy a kezed belelógjon. Menjél már ki! Nem tudom. Ez nem lehet benne. Mi volt? Lecsúszott a gatya? Az ilyen bakikba lesz. Jó van, hát most mit akartok már elég? Csak 301 megtekintettség? Micsoda? Ez kultúrbotrány! Új videót kell ezeknek csinálnunk! Hol a kamera? Jó, most mehet újra az egész. Ez tényleg nem. Van még idő, Szabi, nyugodjon, negyed. Nem, csak ez nehéz így. Fárasztó. Rögtön szépen. Borzsa. Ilyen bénán kell csinálni. És miért kellnek lányok? Ott vagytok szívesen. Ezt a két lányok. Na, ezt kell csinálni. Én ilyet nem tudok. Ilyen hangot nem adunk ki magunkban. Majd akkor alávágom. Srácok, kész a film. Ja, elég. Rakhatjuk föl. Igen. Hogy vegyetek rá lányokat ingyen, csináljanak hülyén magukba. A filmért? Christian Bale nem folyott le ennyiszer, meg szedte fel az izmokat, és nem szenvedett annyit, aki Oscar díjáért, amit meg se kapott, mint én! Aranymál! Mi aranymál? Oscar díjat ide! Kutyafáját, még a léviszem is kiszakad mindjárt. Már széttépem a dühben. Ez meg leszarja. Dühben. Spielberg, csinálj már valamit!